Igen. Na sziasztok srácok, ebben a videóban ezt a házt fogjuk körülnézni. Itt van a kis weaponöm. Ez itt van Győrbe Szabadhegyen. Nézzük is meg. Az régen egy családi ház volt. Csak csövesek körülvették is. Fasz. Ott a pince. Azt én csináltam, meg azt is, meg ezt is. Vannak valami nagyon csúnya dolgok. Itt van a kis kijárat. Nem tudom mi ez. Minek van itt? De le lehet menni. És itt a ház. Szóval nézzük később. Na minél majd látnátok valamit. Itt volt gondolom a zuhany. Itt is valami kis szoba. Ami jobb lámpát fogok majd a következő videóba hozni. Ide szárnak a csövesek. Ablak volt. Bocs, hogyha nem hallatok jól, de maszkba vagyok, meg a kamera se a legjobb. Csöves felakasztotta és kabátját. Zsebében nincs semmi. Az ablak. Ez egy kis rövid videó lesz, mert a ház is kicsi. Szóval, ja. Itt is a szaróház van. Ilyen fa. És az ablak. Volt ablak. Ez fájt. A második emelet. Várjatok csak. Második emelet. Az egyetlen év ablak ebbe az egész elhagyatott házba. Ez az egyetlen. Matrac, ez emlékszem, ezt még én vágóstam itt meg. Itt. Ez még ott nem volt, de valaki felhozta, gondolom, ami csöves. Ez már nem épp ablak, már le van törve. De van törve. Köszike, viszont kell. Viszontlátásra gondolom. Nem van hagyható, itt egy asztal volt. Itt is gondolom a kis asztal. Szemét. Ablak. Van valami hely, majd azt is megnézem. Itt van egy kis autó. Kis, nem tudom. Csagacs.
Óta. Na, mi az? Gondolom terasz. Itt is egy ablak van. Ahogy én látom, a külső az már le van törve, de gép. Szilveszter lesz, akkor az már nem lesz. Inkább ez volt így a második emetes nappali, gondolom. Itt volt egy nagyon nagy tűz, mert tiszta korom a fal, itt nem tudom mi ez a sárga cucc. Biciklilámpa, végén lehet hazaviszni. Parfüm. Ez viszont nem kell nekem. Még mindenféle üveg, hát műanyag. Minden ne nyúljál hozzá. Nekem bajod lehet. Volt petárda. Lejárt. Cigi. Haló? Van itt valaki? Békével jöttem. Nem csak senkit semmivel. És ilyen csöves ház, gondolom én. DVD. Mindenféle cucc. Itt gondolom, nem tudom mi volt. Itt vannak az éget cuccok. Hát az így lejött. Semmi, meg vagyok! Itt van a kar. Parketta. Hell. Mindenféle szar. Itt volt gondolom a tűz, mert látjátok? Tiszta. Fekete korom. Itt ettől is az. Ajtót kibaszták Adolf Hitler. 89-től 45-ig. Szép. Nem szeretném mindenki kérdezni. Bannolják. Féltek srácok, nem is biztos, hogy hallani fogtak az egész videóban. Itt egész végig dumáltam. Na, talán így. Egész végig dumáltam. Lehet nem hallottatok engem. De nem tudom. Jó, már itt le. Meg tudod mit? Körbe nézek. Amúgy itt milyen érdekes, hogy elképzeled, hogy itt még valaki élt. Élte az életét, ezt végig nem tudom, Máv, én hülye. Nav. Elvitte őket. 5000 éves újság. A Durex. Gondolom, hogy csöves leüli, de azt itt eliszogatják, bevasz. Majd amíg benézek, hogy kinézek. Töltőgáz. Van még benne? Egy kicsi. Vajon miért van itt töltőgáz? Azt a kurva. Ami levágja a nyakamat. Szék, addig. Ezek a utcáról a fóznák. Söves búvóhely az egész. Ahol mehetünk. A radiátorok. Ha akartok ilyen urbexes videókat, akkor majd írjátok meg kommentbe. Azt meglátom. Nem tudom minek van itt. Szép. I am the only one who care.
Biztos. Teregető, cipő. Itt van egy random ember. Mi a fasz van? Mi a fasz van? Na hát... YouTube-ra. Nagy fel YouTube-ra, tudod? Halicsát! Ez nagy fel YouTube-ra, Fike. Jó. Jó van, kivágom, én tudok editálni. Egy tévé. Volt tévé, azt mondjuk bebaszta. Ablak, redőny. Szerinted lehet, hogy? Na. Moment of truth. Ide életemben nem voltam lent. Nézzük meg. Ja, fasz. Mi mosogató, vagy nem tudom, szerintem a hűtő volt. Egy kád. Minden szarral teli. Écet fogok szerintem kapni. Itt egy udvar. Ablakkal együtt. Elektromos dolgok. Nekem működik meg? Nem tudom. Lehet. Segbe basztam, haszoltam egy 10 éve. Jó, oké. Hát nem kicsit ki. Jó van. Ennyi volt, gyerekek, a videó. Meg akartok többet, akkor iratkozzatok fel. Csőztök!